Milyen várakozásokkal érkeztél ide? Mit vártál ettől a workshoптól? Én még teljesen amatőr vagyok, teljesen kezdő, és szeretnék felkészülni arra, hogy egyáltalán hogy nézzen ki majd a honlapom, mit hogyan kell csinálni, hogyan kell pozícionálni ahhoz, hogy majd elindulhassak ezen az úton. Megkaptad, amit vártál? Igen. Köszönöm. Milyen várakozással érkeztél erre a workshopra? Milyen vállalkozással? Várakozással. Mit vártál Várakozással. Megerősítést akartam, és ezt az első nap meg is kaptam. Hát kevesebbet vártam, de többet kaptam. Tehát végülis megkaptad, amit vártál? Megkaptam, de annál sokkal többet kaptam. Én azt, hogy szerettem volna belelátni olyanoknak a gondolataiba, akik rövid időn belül jelentős eredményeket tudtak elérni a szakmán belül. Hogy ők hogy gondolkodnak, ők hogyan látják a világot, ők hogyan tesznek meg mindent azért, hogy a legjobbak között lehessenek. A kérdésem, hogy mit vártál a mai naptól? Mit vártam? Igen. A marketing részére voltam kíváncsi. Megkaptad-e a válaszokat? Igen, többnyire igen. Kaptad. Tehát nagyon sok hasznos választ kaptam. Köszönöm. Ugyanaz a kérdés, mit vártál a mai naptól? Hát én pont ezt igazából. Kíváncsi voltam, hogy milyennek kell lenni egy weboldalnak, hogyan kell ajánlatokat adni. Tehát én teljesen meg vagyok elégedve. Kíváncsian várom a holnapi napot. Köszönjük szépen.